Szervusztok! Ma 2025. március 30-a van. Na, hogy most a hétvégén is rossz idő volt, tegnap délig esett az eső, délután sikerült átnéznem 14 méhcsaládot, 5-6 keretem van fiasítás Nagyboconádiban. Ez azt jelenti, hogy 4-4,5 keretnyi táblás fiasításon szépen fejlődnek. Ami viszont, ha nem is aggasztó, de oda kell figyelni most, hogy nagyon fogy a méz, ugye nagyon nagy mennyiségű a fiasítás, sokat esznek, és elég sok a hideg idő, amikor nem tudnak kirepülni, mind ahogy tegnap se és ma sem tudtak. Tegnap a hideg idő ellenére szépen át tudtam nézni ezt a 14 méh családot, a fészket végignéztem, kivettem a hőszigetelő lapot, ugye, ami arra szolgál én nekem, hogy könnyebb legyen ilyenkor tavasszal kezelni a családokat, a kereteket kihúzni, mert ha benn van a 10 keret, akkor ilyenkor tavasszal bepárásodik, megszívja magát vízzel, bedagad, és nehéz kiszedni, és pont ilyen hideg időben, kényesebb időben óvatosabban kell kezelni a méheket, nem szabad őket törni. És ezt kivettem, helyére beraktam vagy építtetőkeretet mézzel, ami még tavaly napraforgóról maradt, vagy pedig kiépített keretet mézzel. Ami még odafigyelést igényel, hogy fogy a virágpor a kaptárban, ugye nagyon sok a csapadékos nap, amikor nem tudnak kirepülni, nagy mennyiségű a fiasítás, tehát gyorsan megeszik. Ma délutánra talán várható egy kis napsütés, akkor tudnak behordani. A mirobalán már a végét járja, de nyílik a vérszilva, az őszi barack, a kökény, láttam madárcseresznyét nyílni, árvacsalán nyílik, pitypang is elkezdte már, úgyhogy virágport mindenképpen tudnak gyűjteni, ha megfelelő lesz az idő. Ugye mára maradt még 6 méh család, őket már olyan tüzetesen nem néztem át, bent is hagytam a rakodóknál ezt a hőszigetelő lapot, egyszerűen csak ráraktam, megnéztem a szélén, hogy van-e fiasítás, úgy ahogy múltkor, van-e elég népesség, de hát tömik a fészket, a 9 keretet, úgyhogy bővítés mindenképpen szükséges. Ráraktam az anyarácsot, majd pedig a mézteret, ez Nagyboconádi méztér 10 kerettel, 5 kereten kiépített keret, ami mézes, továbbá műlépet, illetve ilyen félig kiépített kereteket raktam be. Ha nem is tudnak hordani ebben az időben, hogy méztérre hordjanak, meg amúgy is elhasználja a fiasítás, de legalább van benne nekik tavalyról méz, ez méz, tehát nem beetetésből származik, tavalyi év folyamán nem etettem semmit, csak a szokásos koratavaszi nozevites lepényt raktam be, ősszel nem etettem, hanem inkább bennhagytam a nyári vegyes mézet. Szóval így áll a dolog, szépen fejlődnek a méhek, annak ellenére, hogy sok a hideg idő, ugye a méhek nem érzékelik, a környéken beszélnek sok pusztulásról is, meg kevés pusztulásról is, kinek, akivel ma éppen beszéltem, ő neki egy család ment ki a 30-ból, tehát az nem jelentős mennyiségű. Én nálam ugye nem volt, 2 hét múlva jönnek a méhekért elvinni a 10 családot, amit eladok, jövő hétvégén jön a méhegészségügyi felelős, átnézzük a méh családokat, és majd azzal az igazolással, számlával, adásvételi szerződéssel fogja elvinni a vevő a méh családokat. Szóval ez van, reméljük most már jön egy kis jobb idő, de hát a jövő hétre, jobban mondva az elkövetkezendő hétre is szeles, hűvös időt mondanak, de hát a méhek megoldják, méz van benne nekik, éhen halni nem fognak, az itató az be van üzemelve, úgyhogy tudnak kijárni, fűtött
itatót én nem használok, nincs is rá szükség. Tegnap is az esőben szépen kijöttek, és inkább a fűről itták fel az esővizet, és azt hordták be. Ott, akik etetnek, ott könnyebb a helyzet, ott már műlépet is lehet berakni, ahogy néztem. Aki elég nagy mennyiségbe tolja be a cukorlepényt, a szirupot, ott a méhek már olyan állapotban vannak, hogy nyugodtan lehet műlépet is rakni. Én nálam még nem zúgoltak, még pedig lett volna a helyük. Ja, és kiszedtem a timolos lapocskákat, ugye az felnyomja egy kicsit a fóliát, és alatta maradt hézag. Oda ilyenkor már zúgolni szoktak, ha jelentősebb a hordás, de most ez nem történt meg. Úgyhogy kivettem a timolos lapokat, most már innentől nincs rá szükség. Jövő héttől várhatóan elindul a cseresznye. 2 hét múlva körülbelül várható a repce, van itt a közelben egy kisebb tábla, a falubéli méhészeknek elég lesz. Szóval ez van, az akácot láttam hajtani, más olyan nem tudok elmondani. Most ebben a hűvös időben, ilyenkor kaptárt nem bontok kamera előtt, mert gyorsan kell dolgozni. Reggel 6-kor csináltam meg ezeket a műveleteket, ezt a méztérfelrakást, mert mondta az esőt, hogy jön, a radar is mutatta, és mielőtt még ide érne, gyorsan meg is csináltam. Szóval várjuk a szép időt, mindenkinek jó méhészkedést, szervusztok!